Hello, srácok, lányok, és ebben a videóban most nem a Sharpness PvP szerveren leszünk, hanem most egy külön kiadásos sorozat kezdődik, ami nem más, mint hogy megépítem azt, amit vagy én akarok, vagy amit kiválasztok, amit ti írtok kommentbe. Szóval, én most egy nagyobb házat fogok építeni, de elmondom, hogy survivalben csak kreatívban adom be az alapanyagokat, szóval a ház az legyen luxus. Jó van, legyen luxus, szóval kell nekünk kvarc, sima kvarc, kvarcoszlop, fehér oszlop, fekete üveg, és fekete üvegblokk. Ezek fognak nagyjából kelleni. De, ha szeretnél körvonalakat meg egyebeket csinálni, akkor kellhet ez is, illetve ez is. Szóval kezdjük, csak nappal csinálok, mert ugyebár mindig lejjebb kell menni az éjszakának. Szóval, ha tetszik a tartalom, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, mivel én elkapom. Na most már térjünk a videóhoz. Szóval, szerintem érdemes lenne kezdeni az alapzattal, mivel akkor lesz, abból sülnek ki általában jó házak. Ha először az alapzattal kezdünk. Szóval, és viszont 10 órán van megépíteni. Igen, csak a videó meg lesz vágva, szóval ez nektek nem lesz 10 órás, de nekem 10 óra van megépíteni. Szóval 6 órakor kell befejeznem. Igaz, nektek nem, mert hogy nektek meg lesz vágva, csak mivel én maga a videógyártó vagyok, csak ennyi időm van. Szóval megpróbálok egy igényes, de luxus házat, és úgy összehozni, hogy azért egy szépen összerikkente. Egyébként elmondok valamit. Egy milliónál, valószínűleg 1 milliónál fogom mutatni az arcomat, addig facecam soha nem is lesz. 1 millióig. Azt már most leszögezzük. És akkor minden rendben van, nem fogtok nekem kommentelni, hogy miért nincsen facecam, azt jó van. Mert hogy én még nem akarok facecam. Én még ott tartok, hogy nem akarok facecam. Se anyagilag, se ismeretileg. Nem szeretnék még facecam. Mert ugye csak most kezdtem a youtubozást. De ha akarjátok, hogy folytassam ezt a építőst sorozatot, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, mert én ebből látom, hogy ti szeretitek ezeket az építős videókat, és akkor lesz is. De természetesen írhattok ötleteket kommentbe. Mert hogy azért aktívan nézegetem mostanában a kommenteket. Mert tegnap raktuk fel az első 2 videót, de azóta egy kicsit aktív vagyok a YouTube-on. És nekem őszintén bevallva, akitől inspirálódtam, az nem más, mint Rolix. Túlságosan, ilyen nagyon jó. Ilyen sorozatokat elkezdeni, én jól érzem magam. Ilyen sorozatokat, ha elkezdek, akkor én csak jól érzem magam. Meg azért, és nem csak azért csinálom, hogy én jól érezzem magamat, hanem azért, hogy ti is jól érezzétek magatokat. Szóval mondjuk, ha tegyük fel, hogy bánatosak vagytok, akkor megnézhettek egy videót. És akkor nekem így akkor elmegy a akkor nekem eszembe se jut, hogy valamiért bánatos vagyok, és akkor ez van. Szóval szinte mindenféleképpen megéri egy nem is, hogy YouTube csatornát, hanem hogy felmenni a YouTube-ra,
és feliratkozni. Mert csak jobb érzésed lesz, ha jót teszel valakinek. Nem? Mert nekem én abszolút így vagyok. Meg engem motivál, meg ti is motiváltok arra, hogy minél tovább csináljam. És nem szabad attól még elsírnod magadat, ha kapsz egy leértékelést a kommentek közül. Az egy az mindig kevesebb, mint 2. Örülj neki, hogy egyet kapsz csak. Szóval vannak dolgok, amik néha egy kicsikét furán, de nem értek. Fura, és ezért nem értem. Ezért néha így van az ember, de ettől még nem kell magadat elsírni. Közben itt készül a házacskánk. Is készül. Most szerintem egyelőre jó, csak hát lehet, hogy egy kicsikét vékony. Mindegy, majd eldöntitek kommentbe, hogy 10 per hanyas. Mert ha én leértékelném magamat, akkor sokan azt hiszik, hogy csak is jó értékelést adnák magamnak, szóval... De tényleg miért kreatívba építem? Na van. Ó, kerkulacs. Köszönöm szépen, hogy nem szóltatok. Legalább kommentbe szóltatok volna. Vagy aki szólt, annak köszönöm. Csak... Na. Amúgy szerintem eskü nem rossz a textúra kinézet. Csak az a gond, hogy nincs nálam a... Jó van ma. Nem pofázok többet, mert egy kicsikét túl magyaráztam már az életem. Köszönöm szépen akkor. És egyébként nekem nem kell támogatás. Támogatni akartok, de nekem nem kell támogatás. Én ezt mind csak azért csinálom, hogy ti jól érezzétek magatokat. Értitek? Szóval egy feliratkozással és egy lájkkal maximum támogathattok. De én nem akarom ezt mondani. Én nem akarok ezzel parancsolni, hogy, mint például, hogy azonnal iratkozzál fel! Mert én ezzel nem parancsolni akarok, csak jó kedvet adni. Nektek. Szóval... Szerintem nem... Szerintem egyébként tényleg nem szabad elmenned a projektektől, amiket te kitalálsz magadnak. Jó van, befejezem most már a kreatív építést. Hogy kreatív építést, inkább kreatívba építem. Mert tényleg rájöttem, hogy ez baromság volt. De ha szeretnétek még több videót, akkor iratkozzatok fel, nyomjátok be a csengőt, mert akkor értesülni fogtok. De nekem nincs veletek bajom. Szóval, hogy egy ilyen kis kuckót építünk, de akkor is azért a Sharpness-re lépjetek már fel. Azzal is csak támogattok. És nekünk kelleni fog egy helper. Nekünk kelleni fog egy server helper, illetve egy darab admin. Szóval esetleg szeretnétek, hogy téged sorsoljunk ki, akkor azonnal dobj egy lájkot, iratkozz fel, és gyere fel a szerverre. De én csak eskü, ez nem parancsolásokon lenni. Közben itt már halad a ház. Amúgy egészen kicsi. Jó van. Ez most már nem érdekel, hogy mennyire kicsi. Nem a méret számít, hanem az, hogy mennyit cuccot fér el. Egyébként ebben több láda is elfér. Szóval nehogy azt higgyétek, hogy olyat fogok csinálni, amiben egy darab láda fér el.
Azért az már szeret. Ez egy blokkos. Nem fogok én egy blokkos csinálni. De amúgy a ház az viszonylag jól halad, csak valamiért küldöttem azt az egy blokkot. De felőlem lehet hosszabb videó is. Ha esetleg az a problém, hogy túl kicsi a videó, vagy túl kicsi, kicsi a izének, a óriásnak, de egyébként, ha szeretnétek még több tartalmat látni erről a csatornáról, akkor tényleg iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, mert ez nekem visszajelzés, hogy nektek tetszik. Közben halad a házikó. Nyugodtan írjatok kommentbe, hogy mit építsek meg. Én szívesen hallgatok rátok. Szívesen hallgatok rátok, csak azért szerintem naponta 1 vagy 2 videó lesz a csatornán. Ezért ne is számítsatok 1 millió videóra, szóval tényleg csak támogatás legyen. A feliratkozás és dobás, és egy like dobás. Amúgy ez a ház, amúgy lehet, hogy ez a ház nagyon hamar kész lesz, de ez már úgyis egy 11 perces videó. Szóval megpróbálom a lehető legizgalmasabb videókat csinálni egy csatornán. Lesz olyan is, lehet, hogy lesz olyan is, hogy szerveren fogunk játszani, egy új szervereket fogunk pontozgatni. És nem úgy pontozgatni, ha értitek. Húha. Csak várjál, ezt nem mondtam el, de ha nem tudtok feljönni, akkor valószínűleg az a probléma, hogy nem a Bedrock Edition-ös Minecraft. Mert én egyébként Bedrock Edition-nel játszok, és nézzétek, nem is laggol. Csak néha szokott egy kicsit laggolni, de akkor is csak Survival-ben. Csak gondolom azért laggol a Survival-ben, mert igazából be kell tölteni az összes csankot, amit látsz. Csak valamiért Bedrock Editionben ez úgy van megprogramozva, hogy a chunk az mindig be van töltve, az adott chunk. Ami egy hatalmas hátrány. És ami egy hatalmas hátrány a Java szempontjából, mert a Java az nincs folyamatosan betöltve. De egyébként egy Java Edition-os Minecraft lehet, hogy lesz majd egyszer, de akkor még várni kell, mert még nincs rá pénzünk. Mert én csak tényleg azért csinálom, hogy ti jól érezzétek magatokat. A YouTube, mikor létrehoztam a fiókot, akkor be is állítottam, minek nekem fizetés, nekem nem kell fizetés. Elélünk abból, amink van. Azt lesz az, és akkor lesz, ami lesz. Mert soha nem szabad kéregetni. Mindig. A folyamatos kéregetés néha csak nem tudom már beszélni is. Beszélni se tudok. Szóval ártalmaz néha. Egy kicsi ártalom is lehet benne. Ha épp olyan a videó. Egyébként ma nyitottunk. A tegnap a 8 órás nyitás is el lett halasztva, mivel technikai okok miatt el lett halasztva, mert igazából rájöttünk, hogy
Miért pont 8-kor? Semmi értelme 8-kor nyitni. Szóval ma megnyitottunk. De akkor is, ha én játszok azzal a világgal, akkor is csak akkor tudok felvenni. Sajnos. Értitek? Sajnos. Szóval én sem akarom azt, hogy mindig nyitva legyen a szerver, mert az úgy sokkal, így már nem annyira biztonságos a szerver, ha mindig nyitva. Mert maga a nyitásoknak is megvan a maga előnye és a maga hátránya. Szóval, ha folyamatosan nyitva lenne, nem biztos, hogy lenne admin, aki tudná figyelni ezeket. És pontosan ezért, de ezt csak egyszer mondom el, pontosan ezért csináltam ezt a szervert. Mert itt, ha nyitva van, akkor mindig nyitva lesz. De ha zárva, akkor az egész zárva lesz. És akkor így ki van küszöbölve az, hogy látomás nélkül csaljanak a szerveren. Meg egyébként is, mikor ilyen szervert akartam csinálni, akkor rájöttünk, hogy e-mail címet kell adni. Meg kell adni a routerednek a címét, IP-jét. Ami nem egy jó dolog, szóval ezt lehetőleg kerüljétek. Hogy megadjátok az adataitokat, mivel nem biztos, hogy jósül ki belőle. Szóval és alapjáraton a videózás is egy jó dolog, de ha úgy nézzük, ha pénzt is akarsz, akkor adóznod is kell. Szóval én helyette, ha ti hoztok létre YouTube csatornát, akkor én helyettekbe én kikapcsolnám a fizetést. Mert akkor megvan oldva, hogy ne legyünk adósak. Mert akkor tartozni fogunk a YouTube-nak. Egy kis visszajáróval. Szóval ennyit akartam ma csinálni. De ha tetszik a tartalom, akkor tényleg iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, mert én abból látom, hogy tetszik a videó. Közben mindjárt befejezzük a házat is. Mindjárt jó lesz. A tetejébe pedig nem fogok izét rakni textúrákat, de majd talán rakok bele textúrákat. Attól függ. Na. Építsek még valamit? Esetleg. Vagy nem. Mert lehet, hogy építek ehhez még egy tornyot is. Jó van. Jó, inkább nem építek. Szóval ennyi lenne ez a videó. Ha tetszett a tartalom, lájkoljatok, mivel én elkapom, és iratkozzatok fel. Sziasztok!